Üdvözöllek a Net Tanár csatornán. A mai napon a Higgs bozon rejtélyéről fogunk beszélni, pontosabban arról, miért is nem omlott össze a világegyetem már a legelső másodpercében. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért nem omlott össze a világegyetem a születése után azonnal? A nagy boom és a Higgs bozon rejtélyes szerepe a világegyetem stabilitásában. Képzeld el a következőt. Egy pillanatra kialszik minden fény, aztán hirtelen bum, megszületik az idő, a tér, az energia, az anyag, minden, amit ma világegyetemként ismerünk. Ez a nagy bum, azaz a világ kezdetének robbanásszerű eseménye. De most jön a csavar. A kvantumfizika jelenlegi ismeretei szerint ez a világegyetem nemhogy nem tágult volna tovább, hanem össze kellett volna roppannia önmagába már az első pillanatban. Nem másodpercek, nem millisekundumok, hanem a születése utáni első szempillantásban. De akkor miért is vagyunk itt? A magyarázat kulcsa egy különös részecske, a Higgs bozon. Ez a részecske nem csak egy újabb bonyolult dolog a fizikakönyvben, ez a világegyetem masszás terapeutája. Igen, masszás. Ugyanis ő az, aki megdörsöli a részecskéket, hogy azok megérezzék a tömeget, vagy szakszerűbben a Higgs mezőn való áthaladás révén nyerik el a részecskék a tömegüket. Ez a mező mindenhol ott van, áthatja az egész univerzumot, és olyan alapvető jelentőségű, hogy nélküle nem lenne atom, nem lenne kémia, nem lenne biológia, és nem lennénk mi sem. És itt jön a probléma. Ha a Higgs bozon tömege más lenne, mondjuk csak kicsivel is nehezebb, akkor a fizika szabályai szerint az univerzum rögtön instabilá válna, és saját gravitációja alatt azonnal összeroppanna. Egy olyan világegyetem születne, ami nemhogy galaxisokat, de még egyetlen szubatomi részecskét sem képes eltartani. Hihetetlen, igaz? A gond az, hogy elméleteink szerint a Higgs bozonnak sokkal nehezebbnek kellene lennie. 100 millió biliárdszor nehezebbnek. És mégis ehelyett egy szelíd, pehely-súlyú részecskét kaptunk, ami csodálatosan stabilizálja az anyagot, és lehetővé teszi, hogy a világ ilyen formában létezzen. De honnan jön ez a csodasúly? Mi tartja ilyen alacsonyan a tömegét? A fizikusok több mint egy évtizede próbálják kideríteni, mi az oka annak, hogy a Higgs bozon tömege ilyen meglepően kicsi, és egyelőre semmilyen elmélet nem adott megnyugtató választ. Még a legnagyobb részecskegyorsító, a Genfi nagy hadron ütköztető, azaz a Large Hadron Collider is csak tanácstalanul pislogott vissza, semmilyen új részecskét nem talált, amely megmagyarázná ezt az anomáliát. A kvantumfizika ezt a problémát úgynevezett hierarchia problémának nevezi, utalva arra a gigantikus különbségre, ami a Higgs tömege és az univerzum végső legnagyobb energiaszintje az úgynevezett Planck skála között feszül. Mintha egy bolha és a Mount Everest között próbálnánk ok-okozati kapcsolatot találni. És ez nem csak egy elméleti érdekesség, mert ha a Higgs tömege csak egy picit is nagyobb lenne, akkor nos, talán meg sem született volna az univerzum. Mármint nem csak mi, hanem semmi. Se tér, se idő, se semmi. Ez a felismerés mindenkit megrendített, aki mélyebben foglalkozik a modern fizika alapjaival, és azóta sem tudjuk eldönteni, hogy mindez egy csodálatos véletlene, vagy van mögötte valamilyen eddig ismeretlen, mélyebb szabályrendszer. Valójában lehet, hogy épp a Higgs bozon az, aki végül rákényszerít bennünket, hogy újra gondoljuk a világ működéséről alkotott egész képünket. Mert ha ennek a kis részecskének a viselkedése nem illik bele az elméleteinkbe, akkor talán nem vele van a baj, hanem az elméleteinkkel. Miért nincs tömege az anyagnak a kezdetekkor? Milyen a standard modell hiányossága, és hogyan mentette meg a Higgs mechanizmus az univerzumot? Képzeld el, hogy az egész világegyetem nem más, mint egy óriási szimfónia, amelyet a részecskék játéka alkot. De mit ér egy szimfónia hangszerek nélkül? Nos, a fizika szerint a világunk hangszerei, vagyis az anyag alkotóelemei, az elektronok, a kvarkok, a fotonok és a többi eredetileg tömeg nélküli létezők voltak. Mintha a hegedűk húrjai nem húrnának, a dobok nem rezonálnának, és a zongorának ne lenne billentyűje. Nem hangzott volna semmi. Ez nem költői túlzás. Amikor a 20. század közepén megszületett a modern részecskefizika nagy keretrendszere, az úgynevezett standard modell, a tudósok egy gyönyörű, szimmetrikus világképet vázoltak fel, csak hogy ez a világ nem tartalmazott tömeget. Semmelyik részecskének nem volt súlya, sem az anyagot alkotó részecskéknek, sem az őket mozgató mezőknek. Ez önmagában még nem is lett volna baj. Egy tömeg nélküli részecske ugyanis mindig a fény sebességével halad,
ami menőn hangzik, csak épp lehetetlenné teszi, hogy stabil struktúrák alakuljanak ki. Például atomok, vagy molekulák, vagy a nagymamád. Szóval valami biztosan hiányzott. És ekkor jött a 60-as évek nagy áttörése. Több tudós is egymástól függetlenül dolgozott ki egy különös ötletet. Mi lenne, ha létezne egy olyan univerzális mező, amely láthatatlanul, de mindenhol jelen van, és amely ellenállást fejt ki az áthaladó részecskékre. Mintha a részecskék egy láthatatlan mélyzsűrűségű ködön haladnának át. Egyesek könnyedén suhanának át rajta, ők lennének a könnyű részecskék, másokat pedig rendesen lefékezne. Ők lennének a nehezek. Ezt a közeget nevezték el később Higgs mezőnek, és a vele együtt járó kvantumfluktuációkból felbukkanó részecskét pedig Higgs bozonnak. Az ötlet zseniális volt. A Higgs mező mindenhol jelen van, mint a háttérzene a kávézóban. Senki sem figyel rá, de minden hangulatot meghatároz. Amikor egy részecske áthalad rajta, kölcsönhatásba lép vele, és ettől lesz nehéz, azaz ettől lesz tömege. Ez a mechanizmus végre lehetővé tett, hogy a korábban tömeg nélküli világ átalakuljon egy jól ismert, stabil és struktúrákban gazdag univerzummá. Az atommagok, az elektronfelhők, a kémiai kötéseket létrehozó szabályrendszerek, mindezek a Higgs mező ajándékai. És ami a legmeglepőbb, ez nem csak egy szép elmélet volt, hanem be is bizonyosodott. A 2012-ben a Genfi nagy hadronütköztetőben valóban felfedezték a Higgs bozont. Ott volt. Pont ott, ahol elméletileg lennie kellett. Az energia értéke is stimmelt, mintha a természet önmaga is bólogatott volna. Igen, jól gondoltátok. Ez a felfedezés óriási diadal volt a fizika számára. Lezárt egy korszakot és megerősítette, hogy a standard modell, legalábbis addig, ameddig látunk, valóban működik. Olyan volt ez, mintha végre sikerült volna befejezni egy óriási kirakóst, csak hogy később észrevettük, hogy az asztal tele van újabb darabokkal. Mert hiába zárult le a történet, valami nem stimmelt. A Higgs valóban létezik, de a saját tömegével kapcsolatban újabb kérdéseket vetett fel. Hogyan lehetséges, hogy ez a mező pont olyan gyenge, hogy stabilan működik, de nem olyan erős, hogy elnyomja az egész világegyetemet? Olyan ez, mintha egy műsorvezető pont a megfelelő hangerőn beszélne, hallani lehet, de nem zavaró. Csak hogy a kvantumfizika azt súgja, ez a hangerő nem lehet véletlen. A következő kérdés tehát az lett, ha a Higgs bozon ad tömeget minden más részecskének, akkor vajon neki kiad tömeget? És miért éppen ennyit? Nos, ezzel egy egészen új szintű fejtörő vette kezdetét. Miért éppen olyan könnyű a Higgs bozon, amilyen? A kvantumkorrekciók zűrzavara és a finom hangolás problémája. Most kapaszkodj meg! A Higgs bozon nem csak úgy magától olyan pehelykönnyű. A fizika törvényei szerint valójában sokkal, de sokkal nehezebbnek kellene lennie. Nem kicsit, nem kétszer, hanem 100 millió biliárdszor nehezebbnek. Ez akkora különbség, mintha valaki azt mondaná, ez a ceruza pontosan olyan nehéz, mint a nap. És mégis a Higgs bozon tömege valahol a többi ismert részecske tartományában van. Ez pedig olyan rejtély, amire a mai napig nincs egyértelmű válaszunk. De miért várnánk, hogy nehezebb legyen? A válasz a kvantumfizika egyik kevéssé ismert, de kulcsfontosságú jelenségében rejlik, a kvantumkorrekciókban. Ezek olyan kis, látszólag jelentéktelen módosítások, amelyek minden részecskére hatnak, mintha az univerzum zaja, a háttérsugárzás, a többi mező és részecske folyamatosan susogná bele a részecske tömegébe a saját kis hozzájárulását. A kvantumvilágban semmi sem létezik önmagában. Minden részecske állandóan kölcsönhatásba lép más részecskékkel, még akkor is, ha ezek csak virtuálisak. Ez nem sci-fi. A kvantumtérben állandóan jönnek-mennek ezek a kölcsönhatási kísértetek, amelyek nem valós részecskék, de pillanatokra felbukkannak és módosítják a másik tömegét, energiáját vagy viselkedését. Ez az a kvantumhab, amiről annyi rejtélyes szó esik. A Higgs bozon tömegére is hatnak ezek a kísértetek. Ha minden kvantumkorrekciót egyenként összeadnánk, az eredmény hatalmas lenne. Olyan hatalmas, hogy a Higgs bozon elméletileg már rég összeomlasztotta volna az univerzumot, de nem tette. Ehelyett valaki szépen visszatekerte a gombot, és pont olyanra állította be, hogy ne történjen baj. Ez az, amit a fizikusok finom hangolásnak neveznek. Olyan, mintha egy tucat véletlenszerű hangoskodó egyszerre beszélne egy szobában, de a zaj mégis pont úgy kioltaná önmagát, hogy csönd legyen. Természetesen nem hisszük, hogy ez a véletlen műve.
inkább arra gyanakszunk, hogy valami ismeretlen szabályrendszer, valamilyen mélyebb fizika állhat mögötte. A probléma azért komoly, mert a Higgs nem olyan részecske, amely könnyen elbújhatna a kvantumfluktuációk elől. Ő egyedülálló, egy úgynevezett spin nullás részecske, tehát nem rendelkezik azzal a szimmetrikus védelmi pajzsal, amelyet az elektron vagy a kvarkok magukénak tudhatnak. Ők ugyanis olyan kettős természetűek, hogy saját antirészecskéjük segítségével ki tudják oltani a rájuk ható fluktuációk egy részét. De a Higgs egyedül van. Ő saját magának az antirészecskéje, és ez nem ad neki védelmet, inkább kiszolgáltatottá teszi. Gondolj bele, olyan, mintha az összes részecske egy ütközőversenyen venne részt, ahol a legtöbben páncélozott járművel indulnak, de a Higgs csak egy biciklin ül, és mégis valamiért túléli. Na de hogyan? Ha a számítások szerint a Higgs bozon tömege akár a Planck skáláig is felnőhetne, vagyis egy olyan elképesztően magas energiaszintig, ahol már a téridő is hullámzik, és a gravitáció kvantumos viselkedésbe csap át, akkor mi állítja meg ezt a növekedést? Mi tartja féken? A tudomány egyik alapelve, hogy ha valamit szokatlanul tökéletesen hangoltnak látunk, akkor ott valószínűleg nem a véletlen a magyarázat. Olyan ez, mint amikor észreveszed, hogy valaki mindig pont a megfelelő időben lép be a szobába újra és újra, előbb-utóbb gyanakodni kezdesz, hogy talán tudatosan csinálja. A Higgs tömegével is valami ilyesmi a helyzet. A fizikusok nem hisznek a véletlenre hangolt csodákban. Ha valami ennyire pont jó, akkor annak oka kell, hogy legyen. Talán egy új elmélet, talán egy új részecske család, talán egy eddig rejtett dimenzió, vagy talán valami még elképesztőbb, de erről majd később. Egy biztos, a Higgs finom hangolása ma a részecske fizika egyik legsúlyosabb nyitott kérdése, és ez még csak a kezdet. Léteznek még más rejtett részecskék is. A szuperszimmetria elmélete és a csalódást keltő részecskegyorsítós eredmények. Most képzeld el, hogy a világegyetemnek van egy titkos árnyékuniverzum, ahol minden ismert részecskének létezik egy párja, egy testvér, aki csendben segít neki kordában tartani a káoszt. Ez a gondolat nem a képregények világából jön, hanem a modern elméleti fizika egyik legkomolyabb és legrégibb reménye, a szuperszimmetria, vagy ahogy a fizikusok becézik, SUSY. A szuperszimmetria egy olyan elmélet, amely szerint minden részecskének létezik egy szuperszimmetrikus párja. A dolog szépsége az, hogy ezek a párok pont olyan ellenkorrektúrákat hoznának létre a kvantumhabban, amelyek kioltják az eredeti részecskék fluktuációit. Tehát ha a Higgs bozon megnehezülne a sok-sok kvantumkavarás miatt, akkor a szuperszimmetrikus partnerei pont ellentétes hatást fejtenének ki, és így kiegyenlítődik a mérleg. Zseniális, nem? Ráadásul a szuperszimmetria nem csak a Higgs problémát oldaná meg, egy csomó más gondra is választathatna, például megmagyarázhatná a sötét anyag eredetét, amit már évtizedek óta keresünk. A szuperszimmetrikus részecskék között valószínűleg lenne olyan, amely stabil, semleges és gyengén kölcsönható, pont olyan, mint amit a sötét anyagról sejtünk. De most jön a hideg zuhany, a szuperszimmetrikus partnereket még soha semmilyen kísérletben nem láttuk, pedig már rég keresik őket. A Higgs bozon felfedezése után a tudósok úgy gondolták, na most jön a java. A Genfi nagy hadronütköztető teljes erőbedobással kutatott a SUSY részecskék után, és semmi. Mint amikor egy lakásban keresel egy kulcsot, amit biztosan otthagytál, de sehol sincs. Se az asztalon, se a fiókban, se a szőnyeg alatt. Ez a kudarc igazi sokkot okozott a tudományos közösségben, hiszen a szuperszimmetria nem csak egy szép ötlet volt, rengeteg számítást, szimulációt és egyenletet építettek rá. Azt várták, hogy legalább a legkönnyebb szuperszimmetrikus részecskék ott lesznek a Higgs bozon környékén. Olyan energiaszinten, amit a részecske gyorsító simán elér, és mégsem bukkant fel semmi. Na de ez nem feltétlenül a SUSY végét jelenti le, hogy a szuperszimmetrikus részecskék csak nehezebbek, mint vártuk, és így túlságosan magas energián bújnak meg. Az is lehet, hogy a szimmetria valójában létezik, csak törött, azaz nem tökéletes, hanem valamiféle eltéréssel működik, mint egy eltolt tükörkép. De minél nehezebbek ezek a részecskék, annál kevésbé tudják ellensúlyozni a Higgs bozon kvantumkorrekcióit. Vagyis ha a szuperszimmetria mégis létezik, de a partnerek túl messze vannak energetikailag, akkor nem oldják meg a finom hangolási problémát, csak elkenik.
Ez a felismerés hozta el azt, amit ma sokan a fizika válságának neveznek. Egy egész generáció nőtt fel a SUSY ígéretével. Elméletek, doktori dolgozatok, egész kutatóintézetek épültek erre a szimmetriára. És most ott állunk a kapuban, kopogtattunk, de senki nem nyit ajtót. Természetesen nem kell temetni a szuperszimmetriát. Az elmélet még mindig gyönyörű és elképesztően koherens. A probléma az, hogy jelenleg nem tudjuk igazolni, és a fizika nem hittérítés, hanem tapasztalaton alapuló tudomány. Ami nincs kimérve, az nincs bizonyítva. Ezért sok fizikus úgy döntött, ideje új irányokat keresni, új elméletek, új részecskék, új megközelítések kellenek, mert egy dolog biztos, a Higgs tömege nem magától ilyen, és nem maradhatunk örökre válasz nélkül. De ha nem a szuperszimmetria segít, akkor mi? Mi van, ha a Higgs nem is alapelem, hanem valami összetettebb? Composite Higgs, Technicolor és az erőszakosan dinamikus világmodellek. Rendben, képzeljük el, hogy a Higgs bozon nem egy alapvető, oszthatatlan építőkocka, hanem inkább olyan, mint egy Lego figura. Kívülről egységesnek tűnik, de ha szétszeded, kiderül, több kisebb darabból áll. Ezt a gondolatot hívják a fizikusok Composite Higgs elméletnek. A kiinduló pont, ha nem találunk új részecskéket, amelyek megmagyaráznák a Higgs tömegének alacsony voltát, akkor lehet, hogy maga a Higgs sem az, aminek eddig hittük, talán nem is egy önálló elemi részecske, hanem valaminek az eredménye. Egy részecske, ami több másik kölcsönhatásából, kvantumtáncából jön létre. Na de hogyan lehet valami összetett, ha nem látjuk a belső alkotóit? Nos, a természet már adott nekünk hasonló példát. Gondoljunk csak a mezonokra. Ezek két kvarkból állnak, egy kvarkból és egy antikvarkból. A proton és a neutron is 3 kvarkból épül fel. Mégsem látjuk ezeket a kvarkokat külön-külön. Olyan erősen kötődnek össze, hogy a végén csak az egész részecske marad megfigyelhető. A Composite Higgs elmélet ezt a trükköt szeretné újra eljátszani, csak még elegánsabban. A Higgs nem lenne valódi forrása a tömegnek, hanem maga is egy rendszer terméke. Egy mezőrezgése, amely már maga is több kisebb rejtett részecske kölcsönhatásából jön létre. Olyan, mint amikor a hullámzás nem egyetlen kavics miatt jön létre a tóban, hanem sok apró halúszása gerjeszti. Ez a modell nem új. Már a 70-es években felvetették, és a neve is sokat mondó. Technicolor. A név a színtöltésre utal, amit a kvarkok világában használunk a kölcsönhatások leírására. A Technicolor egy alternatív színrendszert feltételez, egy másik típusú kvantummezőt, ami nem az ismert erőket közvetíti, hanem valami teljesen új és ismeretlen kölcsönhatást. Ennek az új mezőnek a ragasztója hozná létre a Higgs bozont, ahogyan a kvarkokat is összetartja a színerő. Ez a megközelítés radikálisan más, mint a szuperszimmetria. Itt nincs szükség szimmetrikus párokra vagy rejtett tüköruniverzumokra, ehelyett dinamikus születésről van szó. A Higgs egyszerűen csak egy tünet, egy következmény, nem ok. Azért olyan könnyű, mert az őt létrehozó rendszer nem engedi nehézzé válni, maga a rendszer az, ami stabilan tartja az egyensúlyt. Persze ez az elmélet sem problémamentes. Az egyik gond az, hogy ha Higgs nem elemi részecske, akkor a viselkedésének is másnak kellene lennie, mint amit a kísérletek mutatnak. Például másként kellene kölcsönhatásba lépnie más részecskékkel, más bomlási mintázatot kellene mutatnia, de amikor 2012 után elkezdtük alaposabban vizsgálni a Higgs bozont, azt találtuk, hogy pontosan úgy viselkedik, ahogyan egy elemi részecskének kell. Ez sok Technicolor modellt egyszerűen kizárt, de néhányan túlélték a rostát. Vannak továbbra is olyan változatok, amelyek dinamikusan generálják a Higgs-t, és közben épp annyira eltérnek az elemi viselkedéstől, hogy még beleférnek a kísérleti bizonytalanságba. Ezekkel még érdemes foglalkozni. És miért lehet ez fontos? Mert a Composite Higgs modellek természetesen magyarázzák a könnyűséget. Nem kell hozzá finom hangolás, nem kell rejtett szerencse, egyszerűen csak az történik, amit a meződinamika megenged. A rendszer önmagától tartja egyensúlyban a tömeget, mint egy inga, ami mindig visszatalál a középponthoz. A kérdés persze az, tudjuk-e ezt valaha bizonyítani, megtalálhatjuk-e azokat az alkotórészeket, amelyekből a Higgs összeáll, tudunk-e olyan kísérletet végezni, amely kimondottan ezt a forgatókönyvet teszteli? Egyelőre nem tudjuk, de ha a Higgs nem magában létezik, hanem valami mélyebb, rejtettebb struktúra gyümölcse, akkor a természet újabb titkos szintjét érthetjük meg. Egy olyan rétegét, amelyről eddig fogalmunk sem volt.
És talán csak talán ott vár ránk a válasz a többi nagy rejtére is. Tényleg ekkora mázlink volt. A finom hangolás abszurditása és az antropikus elv filozófiai következményei. Most komolyan, te mit gondolnál, ha valaki azt mondaná, a világegyetem azért ilyen tökéletes, mert egyszerűen csak szerencsénk volt, hogy a Higgs bozon tömege azért pont olyan pehely-könnyű, amilyen, mert az univerzum véletlenül éppen így sikerült. Hát, mondjuk kinyíltan, ez nem egy túl kielégítő válasz. Mégis egyre több fizikus kezdi fontolóra venni ezt a lehetőséget, mert lehet, hogy tényleg nincs mögötte semmiféle mélyebb törvény, sem rejtett szimmetria, sem új részecskék, csak puszta, csillagászati méretű véletlen. Ez az úgynevezett antropikus elv. De előbb nézzük meg, miért abszurd ez a szerencse. A Higgs tömegének finom hangolása olyan mértékű, hogy gyakorlatilag 1/100 millió biliárdhoz. Ez olyan, mintha az univerzum paramétereit egy 100 karú nyerőgépen állítanánk be, és nekünk pont a nyerőkombináció jött volna ki. Az az egyetlen, amelyben galaxisok, csillagok, bolygók, kémiai elemek, és végül mi, emberek kialakulhattunk. A kvantumfluktuációk miatt elméletileg minden lehetséges érték előfordulhatna, és a legtöbbjük olyan világot eredményezne, amely egy pillanat alatt összeomlik, vagy sosem alakul ki benne semmiféle szerkezet. Egy Higgs bozon picit nagyobb tömeggel, bum, világegyetem vége. Egy kicsit kisebb, instabilitás. Nem lenne semmi, csak steril vákuum. Ezért vetődik fel egy másik döbbenetes gondolat. Mi van, ha nem ez az egyetlen univerzum? Mi van, ha létezik egy egész multiverzum? Egy végtelen számú világegyetemekből álló rendszer, amelyek mindegyiken más-más fizikai törvényekkel és kezdőfeltételekkel jött létre, és ezek között csak azok tarthatnak sokáig, amelyekben a paraméterek éppen alkalmasak arra, hogy hosszabb életű struktúrák, például élet jöjjenek létre. És ha ez igaz, akkor teljesen természetes, hogy mi pont egy olyan univerzumban találjuk magunkat, amelynek a paraméterei életbarátak, hiszen hol máshol is lehetnénk. Ez az antropikus elv lényege. Nem azért olyan a Higgs tömege, mert valami mélyebb szükségszerűség írta elő, hanem mert csak ilyen univerzumokban alakulhat ki megfigyelő, mint mi. Minden más világ, ahol a Higgs túl nehéz vagy túl könnyű, azonnal összeomlik, vagy el sem kezd létezni. Olyan ez, mint egy sivatag, ahol csak ott nőnek fák, ahol talaj és víz is van, mi pedig épp egy ilyen zöld szigeten élünk. Ez az elmélet egyszerre zseniális és kényelmetlen. Zseniális, mert logikusan megmagyarázza a különös finom hangolást. Kényelmetlen, mert eldobja azt az elvárásunkat, hogy mindenre legyen ok. Ha elfogadjuk, hogy a természet csak úgy lett ilyen, akkor elveszítjük a lehetőséget arra, hogy mélyebb törvényeket fedezzünk fel. A fizika innentől statisztikai játszma, nem logikai építmény. Sokan emiatt ellenzik is ezt a megközelítést. Szerintük az antropikus elv a tudomány végső megfutamodása. Egy nem tudjuk, de legalább élünk típusú válasz. Mások viszont azt mondják, ez lehet az első lépés egy újfajta gondolkodás felé. Egy olyan világkép felé, ahol nem csak egyetlen univerzumot próbálunk megérteni, hanem azt a teljes kozmikus mezőt, amelyben ezek az univerzumok megszületnek. Akárhogy is, ha a Higgs bozon finom hangolása tényleg csak szerencse, akkor az egész létezésünk egy csodás kozmikus véletlen, de ha mégsem, akkor ott kint még vár ránk valami, egy új elmélet, egy új szimmetria, egy új dimenzió. És a tudomány egyik legnagyobb kérdése, vajon megtaláljuk-e valaha? Ez az egyetlen hierarchia probléma. Más skálabéli szakadékok, a gravitáció gyengesége és a sötét energia furcsasága. Ha azt hitted, hogy csak a Higgs bozon körül van kavarás a természet törvényeiben, akkor kapaszkodj meg, mert a világegyetem szinte minden szintjén ott lüktet a hierarchia probléma. A Higgs csak a jéghegy csúcsa. A fizika mélyén ugyanis több olyan aránytalanság lapul, amely nem csak hogy meglepő, de egyenesen zavarba ejtő. Kezdjük a gravitációval. A mindennapi életünkben úgy tűnik, hogy ez a legmeghatározóbb erő. Visszahúz minket a Földre, összetartja a bolygókat, irányítja a csillagok keringését. Csak hogy az atomfizikai léptékeken, tehát azon a szinten, ahol az elemi részecskék táncolnak, a gravitáció egészen nevetségesen gyenge. Annyira, hogy egy apró mágnes simán legyőzi az egész bolygó gravitációját, amikor felemeli a kulcsodat. Komolyan egy hűtőmágnes lenyomja a Földet, ez nem normális. Ha számszerűen nézzük, a gravitáció ereje akár 36 nagyságrendel is gyengébb lehet, mint az elektromágnes-mágneses kölcsönhatás. Ez olyan különbség,
mintha egy 10 filléres súlyt hasonlítanánk egy teljes bolygóhoz. A fizikusok jogosan kérdezik, miért ekkora a szakadék? Miért nincs a gravitáció betervezve a többi erőhöz hasonló mértékben? Ez is egyfajta hierarchia probléma, a gravitációs skála és a kvantumskálák közötti óriási különbség. De nem ez az egyetlen fura arány, jöjjön a sötét energia. A sötét energia egy megfoghatatlan, de nagyon is valós háttérfolyamat, amely az egész univerzum tágulását gyorsítja, olyan, mint egy láthatatlan húzóerő, ami egyre nagyobb lendületet ad a világegyetemnek, ahelyett, hogy lassítaná azt a gravitáció miatt. Ez már önmagában furcsa. De ami igazán bizarr, a sötét energia sűrűsége szinte nulla, de mégsem pont nulla. Egy kicsi, pici cérnaszányi érték, aminek viszont óriási hatása van. És most jön a csavar. A kvantummező elméletek szerint a vákuumenergia az a háttérzaj, amit a kvantumtér folyamatosan zümmög, sokkal, de sokkal nagyobb kellene, hogy legyen. Akár 100 nagyságrenddel nagyobb. Ez megint egy finom hangolás. A vákuumenergia és a mért sötét energia közötti különbség elvileg elképzelhetetlenül nagy. És mégis a valóságban ezek valahogy kioltják egymást, éppen annyira, hogy a sötét energia csak éppen lögdösi szét az univerzumot. Hát nem gyanús. Ez a vákuumenergia probléma valójában a legnagyobb számítási tévedés, amit valaha elkövettünk. Az elméleti jóslat és a mérési eredmény közötti különbség több mint 100 nullával tér el. A Higgs probléma ehhez képest már-már apróság. Szóval igen, a Higgs csak az első ajtó egy sokkal nagyobb labirintushoz. A természet skálái között mindenhol repedések tátonganak. A részecskék, az erők, az energiák mind különböző léptékeken mozognak, és egyelőre semmi sem köti össze őket. Legalábbis nem úgy, ahogyan mi szeretnénk. És ez nem csupán elméleti kérdés, mert ha nem értjük meg, hogyan és miért jönnek létre ezek a hierarchiák, akkor nem fogjuk tudni, hogyan épül fel igazából a valóság. És ez a fizika végső célja, nem igaz? Talán van valami odakint, ami összehangolja ezeket a különbségeket. Egy új törvény, egy új mező, egy új szimmetria. Talán a természet nem véletlenszerű, hanem egy mélyebb rend szerint működik, amit még nem látunk. De ehhez előbb szembe kell néznünk a kérdéssel, vajon csak mi vagyunk ilyen kis porszemek egy kaotikus véletlen rendszerben, vagy tényleg van valami mögöttes harmónia? Miért számít ez az egész? Mit tanulhatunk a válságból, és miért lehet ez a kulcs az új fizika felé? Lehet, hogy most azt kérdezed, na jó, de miért fontos mindez? Mit számít, hogy a Higgs bozon pehelykönnyű-e, vagy planetárisan nehéz? Miért aggódik ezen annyit a tudomány? Nos, hadd válaszoljak úgy, ahogy egy igazi nettanár tenné, mert ez a kérdés megmutathatja, hogy mennyit nem tudunk még a világról. A Higgs hierarchia probléma nem csak egy részecske nyűgje. Ez egy tükör, amiben a modern fizika korlátait látjuk viszont. Egy repedés a falon, amely mögül átsejlik valami más, egy mélyebb, elegánsabb valóság. És amikor ilyen repedést találunk, azt nem betömni kell, hanem követni. Az elmúlt 100 évben a fizika elképesztő eredményeket ért el. Megalkottuk a kvantumelméletet, feltártuk az univerzum tágulását, és eljutottunk a nagy hadron ütköztetőig, ahol a világ legkisebb összetevőit tanulmányozzuk gigászi gépekkel. De most itt állunk, és azt látjuk, valami nem stimmel. A Higgs túl könnyű, a sötét energia túl gyenge, a gravitáció túl halk. Ezek nem hibák, ezek kulcsok. Kulcsok egy új ajtóhoz. Lehet, hogy a szuperszimmetria mégis létezik, csak nem ott, ahol eddig kerestük. Lehet, hogy a Higgs nem elemi, hanem egy rejtett struktúra csúcsa. Lehet, hogy a világegyetemek tengerében csak mi vagyunk olyan szerencsések, hogy értelmes létre alkalmas világban élünk. Bármelyik út igaznak bizonyulhat, de mindegyik radikálisan új gondolkodásmódot kíván. És pontosan ezért számít, mert ha nem értjük a Higgs bozon tömegét, akkor nem értjük az univerzum stabilitását. Ha nem értjük a sötét energia viselkedését, akkor nem értjük az univerzum jövőjét. És ha nem értjük, miért gyenge a gravitáció, akkor talán sosem tudjuk egyesíteni a kvantummechanikát az általános relativitással. Ezek a problémák nem elrettentenek, hanem inspirálnak, mert a tudomány szépsége nem abban van, hogy minden kérdésre tudjuk a választ, hanem abban, hogy vannak kérdések, és merünk utánuk menni. A Higgs bozon és a hierarchia probléma épp ilyen. Nem tudjuk a megoldást, de tudjuk, hogy ott van, valahol. És ez elég ahhoz, hogy egy új generáció fizikusa útra keljen, hogy megtalálja.
A tudomány története nem lineáris menetelés, hanem hullámvasút, diadalok és zsákutcák váltakozása, de minden válság egyben lehetőség is, és amikor valami nem stimmel, az gyakran azt jelenti, valami nagy dolog van készülőben. Talán már közel járunk, talán csak egy új elmélet, egy új mérés, egy új ötlet kell, és amikor az eljön, nos, akkor a világképünk újra tágulni fog. Nem csak térben és időben, hanem értelemben is. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a nem mindennapi utazásban a részecske fizika mélyére. Remélem sikerült egy kicsit közelebb hozni hozzád ezt a bonyolult, de lenyűgöző világot, ahol egyetlen részecske tömege az egész univerzum sorsát befolyásolhatja. Ha vannak gondolataid, kérdéseid, vagy csak megosztanád, mit gondolsz a Higgs bozonról, a szuperszimmetriáról, vagy a multiverzumról, írd meg bátran kommentben. Nagyon kíváncsi vagyok, ti hogyan látjátok ezt az egészet, és szeretnék minél többféle nézőpontot megismerni. Ha úgy érzed, értékes, amit itt együtt csinálunk, és támogatnád a csatornát, csatlakozhatsz a NetTanár közösségéhez is csatornatagként. Ez nem csak nekem jelent sokat, de neked is exkluzív tartalmakat és egy kicsit bensőségesebb tanárdiák kapcsolatot adhat. És persze, ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis harangot, hogy mindig értesülj a legújabb epizódokról, mert hidd el, van még rengeteg izgalmas téma, amit együtt felfedezhetünk. Ha pedig kíváncsi vagy más rejtélyekre is, például, hogy miért van egyáltalán idő, mi az a sötét anyag, vagy hogy hol a határ a valóság és a képzelet között, akkor nézd meg a többi videómat is, várlak ott is szeretettel. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.